A ködön túl. Valamikor régen egy istenháta mögötti pubban is dolgoztam. Sört mértem a környékbeli munkásoknak. Unalmas, szürke vidék volt távol mindentől. Azért is keltett nagy feltűnést az a fickó. Nem tudni, honnan érkezett azon az estén, de a kinézete alapján arra gondoltunk, hogy egy filmforgatásról toppaltott be közénk, vagy egyenesen a Dili házból. Minden esetre megálltak a sörös korsók a levegőben, az illető ugyanis tetőtől talpig lovagnak volt öltözve. Fegyverzete meglehetősen élethűnek tűnt. Kard, pajzs, meg néhány egyéb dolog, amit hamarjában nem is tudtunk azonosítani. A lovag nem jött zavarva, sőt kihasználta a csendet, súlyos léptekkel középre állt, és valamilyen régies, furcsa kiejtéssel azt mondta, hogy most ért véget ennek a helynek az évszázados szenvedése, mert ő holnap reggel legyőzi a sárkányt. Persze kiröhögtük. Bár én egyúttal kicsit bánatos is lettem, mert az illető láthatólag részeg volt, nem érettem már neki sört, de azért megkérdeztem. Egészen pontosan hol van az a sárkány? Majd még nevetve hozzátettem, hogy véletlenül se arra menjünk haza. Az egész pub röhögni kezdett, de a lovag nem vette fel a dolgot, kinézett az ablakon, ki a város melletti mezőre, ahol legtöbbször tényleg köthömpölygött, és belemutatott a legsűrűbb szürkeségbe. Azt írják a krónikák, hogy a sárkány ott él kint a völgyben. Gúnyosan felvontam a szemöldököm, és előbbi sikeremtől felbuzdulva, a munkások hálás közönség, belementem a játékba. Na és mondja csak, lovag úr, mit ír a krónika arról a sárkányról? Óriási szörnyeteg, aminek 3 szeme van, felleszáguld a völgyben, közben sisteregve, zubogva tüzet okád. Ugyan már, mondta az egyik munkás, amiről maga beszél, az egy közönséges vasút. Az zakatolott. Azt is mesélik, folytatta a lovag szeliden, hogy néha elhever a magaslaton, és az égig érő órából füstöt ereget a tájra. Egy vasontő működik a mezőn túl, annak a kéménye füstöl annyira. A lovag nem zavartatta magát. Tovább szavalt, behúnyt szemmel, mint egy rég olvasott könyvből idézné. Amikor egyet lép, beleremeg az egész mező. A fák megremegnek, a házak falai megrepednek. A bányába robbantanak, kiáltotta valaki a sarokból. Ezért remeg itt minden. Az én házam is emiatt süllyedt meg. A lovag nagyon halkan válaszolt az agresszív hangra. Az is lehet. De én azt mondom, nem árt azért körülnézni, mi van odakint a ködben. Azon az estén még hosszan rögcséltünk a szerencsétlen balféken. Sőt, néhányan azt is elhatároztuk, hogy másnap reggel kimegyünk a város szélére. Megnézzük a lovagot, miként győzi le a sárkányt. Jó mulinak tűnt. A köd súlyosabban nehezedett a tájra, mint egyébként. Darabig nem történt semmi. A lovag ellenőrizte a fegyverzetét, mi nagyokat kuncogtunk ezen. Aztán meghallottuk a közeledő dübörgést, amiben beleremegtek a fák, összerezent a mező. Azt a süvöltést, zakatolást, sistergést pedig, ami rémisztő volt a legnagyobb gőzbozdony lármájánál is, sosem fogom elfelejteni. A köt fátyolán át fejse lett 3 tűzben égő szem és egy lángcsóva, és akkor megláttuk a sárkány homályos körvonalait. A lovag nagy levegőt vett, és elindult a fenevad irányába. Még láttam, hogy 2 lépés után rutinosan, majdhogy nem unottan kivonta a kardját. Látszott a mozdulaton, hogy nem először csinálja, és talán nem is utoljára. Aztán elfutottam. Meg sem álltam Londonig. Most itt élek a dzsumbui kellős közepén, és buszt vezetek. Még soha senkinek nem beszéltem arról a rémisztő reggelről, azon az Isten háta mögötti mezőn. De 10 év után még most is belém marad a rettenet, ha egy-egy reggel a szokásosnál sűrűbb köd ereszkedik le a Temzére.